nevetessük? Ja, Ez nem, benne maradt nem pedig. Nem, röhögni fog. Képzeld el, volt egy olyan felvételünk, szivattuk az egyik barátunkat, és mondta neki, igen, ez is benne van, és mondta Marcsinak, a párnak, hogy Marcsi, ugye ezt kivágott? Persze! Na ez maradt benne. Egyébként Ne aggódj, majd elküldjük. amikor apa szoktam mondani, hogy vegyük fel videóra, és nézem, hogy ő mennyire konyhazál, és én így videózom, így kamerázom, és én röhögök, és utána ő is elkezd röhögni, hogy jó van, kikapcsolom, kezdjük előre. Hogy akkor előről kezdjük, ez egy zöld komposztáló edény, 220 helyen vagyunk iskolákban, óvodákban, országszerte. Azért is kezdtük el, mert az iskolában és óvodákban a legfontosabb a szemléletmódváltás, vagy nem is váltás, a kezdés, mert igazából a gyerekek ott tanulnak igazából, hogy mi kell az élethez, mi kell az, hogy okosan, ökon gondolkozunk a jövőbe. Ugye ez a komposztáló, ugye mindenhol lehet kapni bármilyen komposztálót, ahogy lehet kapni, hogy előbb elmondtam, olajat vagy szűrőt a kocsihoz. A tudás, hogy hogyan cseréljük ki az olajat vagy szűrőt, azt nem kapjuk hozzá, így ahogy a komposztálókat is lehet vásárolni, ott se kapunk hozzá tudást, hogy hogyan használjuk. Tehát van egy szellőztetőcső, ez teljesen zárt, ennek van is egy teteje, mint ahogy ott lehet látni a távolabb. Mi letörjük, tehát egy kutya, egy macska, egy idegen, egy barát, senki ne tudja lecsukni. Illetve még ez a szellőztetőcső azért is hosszabb, tehát így lehet látni, hogyha ennek lenne teteje, itt a teteje, hogy ne lehessen lecsukni. Tehát a levegőt, mivel gilisztes komposztálást használunk, arra folyamatot használunk, muszáj, hogy a levegőt biztosítsuk, tehát ez nagyon fontos. Akkor ugye az óvodákban, iskolákban fel van matricázva, hogy a környezetórán, vagy nem is tudom óvodában milyen ilyen kis foglalkozások vannak. Ha kimegy az óvónéni, merem állítani, hogy azért még mindegyik gyerek nem tud olvasni, tud róla beszélni. Tehát itt van egy kerti zöld hulladék, el tudja mondani az óvónéni, hogy mi tartozik bele. Konyhai zöld hulladék, arról is tud beszélni, akkor húsmentes ételhulladék, tehát mehet bele úgymond a kenyér, mehet bele az akár penészes kenyér, vagy olyan dolgok, amik hús és tejtermékmentesek. A hús azért nem menjen bele, mert a húsevő baktériumok előjönnek, tehát a fejrebontó baktériumok előjönnek, ha valaki sebesülő belenyúl, akár annak lehet egy sokkal nagyobb következménye, egy súlyos következménye, akkor a tejtermékek azért nem menjenek bele, mert a rákcsáló patkányokat vonzani fogják, főleg ha otthon komposztálunk, beleköltözik az egér patkány, akkor meg a kutya neki fog menni, mert ugye érzi rajta a szagot. Általában majd itt lehet kivenni a komposztot, de majd mutatni fogok szórólapot, ha az egész meg van mozgatva, akkor az alatta lévő komposzt úgy egyben marad, mint a dobostorta, és mindig a tetején lesz az oltóanyag. Tehát az oltóanyagot is csak egyszer kell megvásárolni, gyakorlatilag egy élethosszig tartó befektetés. Akkor van egy alja, ugye ez általában 29 lyukú, ez még az ilyen kezdetekben, tehát amikor mi ezt a 220 darabot megcsináltuk országszerte, beszéltünk a gyártóval, csak a középső 5 darab luk maradjon meg. Ugye erre illeszkedik rá a szellőztetőcső, ide középre. Ugye ahogy ezt majd nyomni fogja a súly, ez ugye folyamatosan ülepedni fog lefele, és ahogy a folyadék majd talál egy kis rés, már egyből ki is fog menni. De így tudjuk azt szabadon engedni, hogy a levegő felülről és alulról is bekiáramolhasson. Akkor ugye van egy tartórács, ugye van 4 lába, azért, hogy olyan könnyen ne tudjon elsüllyedni, mert hogyha ez teljesen meg van rakva, és komposzt is van már benne, akkor 300-400 kg is nyomhat. Ugye vannak rajta ilyen kapaszkodók, általában ugye azért, mert hogyha iskolákban, óvodákban vannak és a gyerekek játszanak, hogyha ez egyik rádől egy másik gyerekre, nem biztos, hogy olyan jól esne neki, tehát van egy ilyen függőleges akasztó, hogy ne tudjon ez leborulhasson, akkor ugye ez jön még az aljára, ebbe fog folyni a komposztlé, és akkor most kezdem előről, ugye bejön alá a kis gyűjtőlé, utána jön a rács, tartórács, erre jön rá a komposztlé tálcája, erre illeszkedik rá a komposztáló edényzet, utána ezt beleteszem, 2 ember kell, amikor elkezdjük a komposztálást, egy aki ide ráfogja középre, illetve befogja tetét. Ebbe zöld és szerves anyagot nem szabad tenni, hanem csak köré. Amikor 2/3-áig rakjuk a zöld és szerves anyaggal, akkor kell beoltani egy zsák 30 literes komposztoltóval, utána megint csúrig rakjuk, és igazából a gilisztákat etetni, itatni kell. Tehát az a nagyon fontos, hogy a levegőt biztosítani, a nedvességet, illetve az élelmet adjuk nekik folyamatosan. 1 kg giliszta naponta fél vagy 1 kg komposztot termel. Tehát igazából éjjel-nappal dolgozik, nincs munkaszüneti nap és föld alatti szervezetek, tehát muszáj dolgozzanak. Nagyjából ilyen egy ilyen komposztáló összetétele. Nem tudom, hogy még mit tudnék róla mondani.
Ugye a komposzté az nem úgy történik, hogy meglocsolom, kifolyik belőle, akkor az már kész komposzt, ezt lehet növények kondicionálásra használni, hanem gyakorlatilag ez egy 3-4 hónapos fázis, és 3-4 hónap után, amikor már kóla vagy kávéban a színű és szaktalan, akkor lehet higítva a növényeknek kondicionálásként felhasználni. Ebbe is ugyanúgy megtalálható mikro-makro mezőelem, illetve humin és fúvósav, annyi, hogy ez teljesen természetes, tehát nem bányásszuk a talajt, nem romboljuk a földet, hanem mindent másnak a hulladékjából próbáljuk megoldani. Tehát problémából megoldás, úgyhogy a problémából még nem csinálunk 3 problémát, majd egy megoldás. Tehát ez igazából ez így néz ki. Ez egy komposztáló, igen. Hogy amikor így összerakjuk ezt a komposzt dolgot, igen. be kell locsolni? Nem. Vagy nem. Tehát akkor összerakjuk, úgy kell, hogyha teljesen készen van, akkor kell utána meglocsolni. Érdemes használni egy ilyen 5 literes öntözőkannát, azon van ez a rózsafeje, vagy nem is tudom azt hogy hívják, és az tehát egy 5 literrel belocsoljuk. 5 literre, és onnan is lehet nézni, hogy majd mennyire nedves, hogyha 5 liter, tehát teljesen üres a komposztgyűjtő, teljesen üres, meglocsolom 5 liter vízzel, 5 liter vízből mind az 5 liter átmegy nagyjából, akkor nedves volt, tehát nyomja ki magából a nedvességet, viszont 5 liter vízből alig megy bele, akkor ugye száraz, tehát akkor muszáj locsolni, illetve még úgy lehet ellenőrizni a nedvességét, hogy felülről belenyúlok, hogy mennyire nedves a teteje. Ha a teteje nedves, biztos, hogy az alja is nedves. Tehát magyarán akkor ezt nem kell minden nap locsolni. Nem kell minden nap locsolni, hetente 5 liter vízzel elegendő. Hetente. Ha jön sokkal nagyobb szárazság, tehát jön ez a 40, lassan már 45 fok, akkor pedig 2-3 naponta azért célszerű. Jó, és az eső beleeshet? Eső beleeshet, ha viszont ilyen 3-4 napig tartó eső van, akkor azért célszerű legalább a tetejét félig rajta hagyni. Tehát az se legyen, hogy túl tocsogni fog benne, mert akkor be fog iszaposodni, és akkor giliszta igazából bele fog hagyni. És hova kell rakni Ha? ezt a komposztálót? Árnyékos. Árnyékos, napos. Célszerű árnyékos helyre rakni, mert akkor igazából nem fog éjjel-nappal sütni a napocska, de nálunk ugye ez a 2 komposztál, ami itt van, ez is kint van itt a napon, tehát ez folyamatosan este 7-kor kap először árnyékot. Ezen is ugye itt vannak a koktélparadicsom maradványok. Ebben most vannak? Ebben persze. Ez így néz ki a komposzt. Ez szintiszta komposzt, ebből ugyanúgy szedünk ki. Kanya, erre azért nem tettünk rá, mert tavaly 12 kg koktélparadicsomot szedtem le róla. Tehát igazából a komposztálókban is termelünk, ezekben is hozzáerőztető cső, tehát abban is volt, ebbe is. Hát fémmel próbálkoztunk, oxidálódik, tehát belerohad. Gyakorlatilag próbáljuk kerülni a műanyagot, de a műanyag egy olyan megoldás, hogy 20-30 évig az műanyag. Ez viszont 2 év alatt így néz ki. És akkor velük most mi lesz, hogy nem kapunk velük? Hát ők velük úgy, hogy gyakorlatilag valahogy meg kell oldani, de ugyanúgy komposztálódik, de ugye, hogyha van benne levegő, sokkal gyorsabban dolgoznak. Tehát sokkal biztonságosabb az élőhelyük, meg kell nekik. Tehát, hogyha nem kapnak levegőt, akkor előfordul, hogy beledöglenek. Hát ez is ugyanúgy. És ez gyakorlatilag másnak a hulladékjából van. Tehát minden, ami itt van, hozunk mi is ki otthonról zöld és szerves anyagot, bár mondjuk én nem is hulladéknak hívom, hanem nyersanyagnak, vagy feldolgozásra váró hulladék. A hulladék az az, amivel nem tudunk mit kezdeni. Üvegfém, műanyag az nekünk hulladék, a zöld az viszont nyersanyag, tehát igazából giliszta takarmány. Ez az etetés, ez tulajdonképpen az, hogy a konyhai hulladékot akkor Minden, ami azokat zöld. kivéve, ami A hús és tejtermék nem, de minden más megy be. A minden diófalon, más a megy, és akkor az citrusok, nekik elég? bőven elég. Ez annyi, hogy mindig csurig van, és igazából mindig látjuk, hogy ahogy ül vagy dolgozik benne a biológia, fontosan lehetetlen, de akár minden nap lehetetlen. És esetleg, hogyha ilyen vágott füvet, vagy bármit teszek bele, az is kell? A vágott fű frissen nem mehet bele, Nem is hőszakaszon inkább dudva. Tehát Dudva. inkább azt mondom. mehet bele, annyira kell figyelni a fűnél és a falevélnél, hogy túl nagy mennyiségbe egyszerűen nem mehet bele, mert túl nagy mennyiségbe megy bele akár a falevél nagyon jó szigetelő, de akár nagyon jó szigetelő a fűlevél is, ha nagyon tömören rakjuk, mert ugye oxigénmentes lesz és jól tud szigetelni. Én általában azt szoktam mondani, hogy ha etetjük ezeket a komposztál edényeket, legyen egy talicska, és amit rá szeretnénk etetni, tehát legyen az fűrészpor, forgás, falevél, fűnyírás, kerti konyhai zöld, keverjük össze a talicskába és vegyesen tegyük rá. Tehát az se legyen, hogy mondjuk Csak 5 centi vastag falevél legyen, mert az annyira össze fog tömörödni, hogy oxigén és vízmentes lesz. És a giliszta sose fog abba belemenni. Csak akkor, amikor az oxigén és a víz benne van. Tehát a giliszta testnedvéje csúszik-mászik, ha hagyjuk, hogy kiszáradjon, akkor a giliszta is igazából
bele fog halni. Itt is lehet látni a tetején, hogy igazából megy bele a mekis dolgok, igazából hogy milyen, hogy dolgoznak benne, tele van gilisztálva. És megy bele minden papír, kivéve van nyomtatva. Tehát kis papíról is tudok majd mutatni, hogy hogyan néz ki az a papír, amik a pohárban van. Tehát a papírból nem tudják megcsinálni a mekis papírporrat, mert ha tennél bele kólát, 2 percet meg kell inni, mert ugye szétmálna az ember kezébe. De itt is már jön ki belőle az élet. De ott tudok majd mutatni, hogy paradicsom jön ki belőle, ott meg füge, úgyhogy nem mi ültetjük. Itt akkor magas ágyásaink vannak, hogyha arra kerülnek, még miért telesnek. Itt a rossz hűtőkből csináltunk magas ágyást. Kibeleztük úgymond a hűtőt, tehát semmi nem marad benne. Egy magas ágyás nagyjából 6-700 ezer forintba kerül, tehát ha bárhol akarnék venni, akár magas ágyás, emelőt vagy bármi. Csúnyának csúnya, de ha azt nézzük, akkor ingyen van. Feltöltöttük ágdarálékkal, tehát sokan mondják, hogy alulra vastag ág, utána fűnyírás, föld, lomb, föld, tehát hogy vegyesen. Mi csak feltöltöttük ágdarálékkal, beoldottuk komposztoltóval, és igazából amit elfogyaszt belőle a növény, azt pótoljuk rosta 2-es anyagba. Tehát ugyanúgy pótoljuk ezzel a kavicsos, durvább anyaggal, de ugyanúgy terem benne minden. Ez a komposztoltó anyag, azt nevezitek ti annak, amikor így beleteszitek ezt a igen, majd mennyiséget? Igen, majd mutatni fogom, mert készítem 5 zsákkal. Ugye beszéltünk, hogy majd vásárolni szeretnétek, azt is majd megmutatom, hogy ez hogyan néz ki. Tehát itt igazából a rossz hűtőkből csináltunk magas ágyást, ezt is valahol kidobták, ezt meg általában, ha azt nézem, úgy néz ki, mint egy ló, ebbe pedig paprika palántákat szoktunk, ilyen bokorcsíket, és tök szépen néz ki, tehát fel lehet díszíteni. Tehát igazából mindent felhasználunk, nálunk hulladék nincsen, csak igazából az üveg meg a műanyag. Tehát a fémből is, ha úgy van valamit hegesztünk, hogy szépen nézzünk ki, tehát mindent, amit tudunk felhasználni. Mindent. Akkor itt is nem tudom, hogy itt van ugye ez a kávékapszula, gyakorlatilag a giliszták ezt teljesen kieszik, utána a kávézac helyett benne hagyják a gilisztaumuszt. Akkor itt a barbecue-től kiették, benne hagyták a komposztot, tehát igazából gyakorlatilag mekibe be lehetne őket vinni, és akkor tessék választatok. Majd ezt is meg fogom mutatni, hogy igazából mi marad meg ebből. De az is a Fehérházban van, és akkor ott megmutatom. De ja, itt van, meg is tudom mutatni. Ez marad a mekis flakon, vagyis a papírpohárból. Itt ezt is szétszedem, beletöltenék egy kis kólát, és akkor már tudná is inni az ember. Tehát mekis, ez marad meg a papírból, szintiszta papírból. A giliszták teljesen vagyis hát megeszik a papírt, meghagyják ezt a műanyag zacskót. Tehát ez így néz ki. Tehát igazából a McDonald'snak a 95%-át le tudnánk komposztálni. Van is rá kísérletünk, volt is rá kísérletünk, fel is vettük a McDonald's-a kapcsolatot, viszont választ nem éreztek vissza, tehát itt is igazából meghagyták benne. Ez is barbecue szószból, gilisztaumuszt hagytak. Mindent megesznek, mindent. És akkor megyünk tovább, itt földi mogyoró van, itt sivatagos kísérlet van, 70 centivel van feltöltve sivatagi homokkal, ez a legfinomabb, tehát ez azt hiszem a 0,1-es homok, vagy 0,2-essel, 70 centig van feltöltve, ezt is terihordtuk folyamatosan minden évben zöld és szerves anyaggal, és utána meg beoltottuk ezt is komposztoltóval, és igazából ez a 70 centis homokos talaj lement 20 centire, és a másik 50 centi pedig homokos gilisztaumus. Tehát igazából a giliszta annyira összekeverte, és az lenne itt a célunk, vagy a kísérletünk, hogy a homokos, agyagos talajokon hogy tudnánk feljavítani gilisztaumusszal. Igazából zöld anyaggal először ráhordjuk, giliszta komposztoltóval beoltjuk, utána lekomposztáljuk és lehet benne termelni. Ebben most földi mogyoró van, kíváncsiak leszünk, gyakorlatilag ugyanúgy kell majd tölteni, mint a burgonyát. Még sose ültettünk, sose kísérleteztük, de úgy gondoljuk, hogy ez lesz a jövő növénye, a földi mogyoró. Majd kiderül. Ennek az alja le van zárva. Ennek az alja le van zárva, itt a fekete fólia. Tehát mindenhol fólia van, mert a vakond ahol bemegy, csúnya világot csinál. Tehát minden. Ezek is azért... Csapangó víz. Az el tud folyni. Tehát direkt úgy van megcsinálva, hogy legyen lejtés a pangóvíz, az el tud folyni. Egyik sarkában talán azt hiszem ott a legmélyebb, és akkor ott el tud. Annyi, hogy azt nem fogjuk fel, azt elengedjük. Tehát igazából ebben nem is akartuk felfogni, csak egy kísérlet.
Ezek is meg vannak emelve, itt van egy kólanövény, itt ha összedörzsölik az ujjukat, akkor gyakorlatilag ugyanaz, mint a Haribo-nak a Coca-Colás gumicukorja. Nem tudom, hogy ismerősen vagy nem, de gondolom azért gumicukrot már ettek, főleg ilyen Coca-Colások. Akkor itt is lehet látni, ez is egy komposztáló. Ennek is az aljába a komposztlét fogjuk fel, tehát itt van a komposztlé. Ott lehet látni a másik komposztálónál, hogy hogyan van az alja kiukasztva. Mindig ugye locsoljuk vissza, és 3-4 hónap után pedig lehet felhigítva használni a növények kondicionálására. Itt is kinőtt a füge saját magától, tehát nem mi ültettük, ez már sokkal hosszabb lett volna, csak volt egy nagy szélvihar, pont egy déli szélvihar, és a bambusznál pedig letörtek. Tehát igazából ez már ilyen harmadik, negyedik vesző, mert pont erre burult, itt lehet látni, hogy meg is van nyomódva. És ez a fajta a műanyag helyett nem jobb? Ez a fajta annyival rosszabb, hogy ennek a széle sosem fog komposztálódni, mert a giliszta fényérzékeny. Tehát amint az éjszakai hold vagy bármi igazából világít, a giliszta sosem fog kijönni a szélére. Tehát a giliszta, ha menekül is, mindig lefele, tehát ahol sötét van. De idén is már lesz füge, ebből még pálinkát nem tudunk készíteni, de rajta leszünk, hogy ebből is pálinka legyen. Itt van, libatok van, salánnőki, illetve itt a paradicsom. Szóval itt volt a paradicsom, ide is tettünk ide egy bambuszkarot, és akkor felfogjuk ugyanúgy szedünk róla. Ez is egy komposztáló, tehát ide is idehozzuk, bár még ezt nem tudom, hogy tyúkoknak adták, de mindegy. És itt is ugyanúgy komposztálunk benne. Megy bele minden, és itt vannak a kis giliszták. Itt akár itt egy retek, ezen is itt vannak. Lehet látni, hogy mennyi élőlény van, tehát nem csak a giliszta a főszereplő. Gyakorlatilag a giliszta egy ilyen mellékszereplő a sok milliárd élőlény közül. Tehát én úgy tudom, hogy egy maroknyi gilisztomuszban 5 milliárdnyi élőlény van. Mikro-makroorganizmusok, meg akkor atkák, ugróvillások, ászkák, giliszták, pajor, minden igazából, ami kell egy komposztálóba. Tehát igazából megy bele minden, a teafilter is megy bele, kávézat is megy bele, papírhulladék, a citrom is megy bele, tehát sokan mondták, hogy a citrusokéja nem mehet bele. Az is érdekes, hogy a citrusokéja nem mehet bele, elmegyünk étterembe, kérünk kólát, fantát vagy szénsavas vizet, a pincének első dolga belekarikázza a citromot. Hát most, hogyha teltházzal üzemel az étterem, merem állítani, hogy a pincé nem fogja nekünk megmosni a citromot. Gyors felkarikázza, minél gyorsabban nekik az a lényeg, hogy pörgessék a vendégeket. Felkarikázza, jó kiáztatjuk azt a gomba elleni vegyszerrel kezelt citromot a szénsavas üdítőnkbe, és jól megisszuk. A komposztálóban több milliárd élőlényen átmegy, míg a növényen is átmegy, és utána kerül csak az emberi szervezetbe. Míg, hogyha beletesszük az üdítőnkbe, ott azonnal kiázik belőle minden. Tehát a citrusok a komposztálóban ne, de hogyha megisszuk, az nyugodtan. Tehát van egy ilyen kis nézeteltérés, de nem szoktam senkibe se így belekötni, mindenki a saját fej után megy. Itt még vannak, hát fel voltak még számozva, hogy melyik milyen kísérlet. Ott is fel van 2-es, 5-ös, 7-es, ez 6-os, ez 1-es. Ezt apa tudná megmondani, hogy melyik. Én úgy tudom, hogy talán ez a sötétebb, ez a lótrágyás. És ebbe is ugyanúgy ültetünk. Tehát a lótrágyát ennyire lekomposztálták. Úgy tudom, hogy a 6-os az. És itt a kis giliszta, ott az a kis fehér. Ott a hüvelykujjaim között. Pont süt rá most a nap. Ott mozog. Tehát igazából senkit nem bántunk. Minden élőlényt meghagyunk, hagyd dolgozzon. Most pedig a következő kísérletünk, hogy csalánlét fogunk csinálni, és ha beválik, akkor azt is szeretnénk úgy árusítani, teljesen vegyszermentes az is. A csalán nagyon jól levéltetvek, meg zöld trágyaként. De annyi csak, hogy beáztatjátok? Ezt le akarom darálni teljesen PP, csak a csalánt vízmentesen, és ki akarjuk kísérletezni, hogy hány kilóhoz mennyi vizet adjunk hozzá. Most is lehet kapni a piacon, de ott összetevőkben 2% csalánt írnak. Hát én azt úgy szeretném megcsinálni, hogy amennyit csak lehet. Tehát inkább minél erősebb, és azt higítsa az ember majd otthon. És teljesen, minden termékünk teljesen természetes, semmi adalékos, semmi hozzáadott földből kibányászott anyagot nem teszünk hozzá, tehát műtrágya sincsen egyikbe sem. Ha valami itt megtámad valami, nem tudunk mit csinálni, permetezni nem fogjuk, mert mi fogjuk megenni. Akkor itt van egy kísérletünk,
Itt a BioBrill-nek a ökomosogatószerével locsoljuk. Azért locsoljuk azzal, mert most minden papír, tehát papírevőeszközök, papírtányér, papírpohár, papírszívószál, minden papír. 8 milliárd ember van már a Földön, 8 milliárd embert csak papírra ellátni lehetetlenség lesz. Vagy az lesz, mint régebben, hogy minden göngyöleges, tehát ez a merevfalú műanyag flakon jön vissza vagy a piacra, és akkor minden visszaváltatós lesz, mint most is a szódaik nálunk. Vagy pedig minden üveg lesz, el kell mosogatni. És akkor el kell minden mosogatni, jönnek majd a nagy környezetvédők, hát mi lesz a vegyszere, és a gilisztákat ezzel a vegyszeres biobrilles ökomosogatószerrel locsoljuk. És arra vagyunk kíváncsiak, hogy a gilisztának a bőre mennyire bírja, tehát hogy komposztálódik-e, vagy tudnak-e komposztálni, hogyha ezzel az olajos vegyszeres folyadékkal locsoljuk őket. Nem tudom, hogy van egy ilyen kis zsíroldó szaga, hogyha keményebben vele. És ezzel locsoljuk is arra vagyunk kíváncsiak, hogy a gilisztának a bőre, mert ugye neki van a legfinomabb, legérzékenyebb bőre, hogy mi lesz. Igazából ezt is be kéne vizsgáltatni, de mi tudjuk a megoldást, mert gilisztahumusz képződik ugyanúgy a zöld és szerves anyagból, csak ezt nem vízzel locsoljuk, hanem ökomosogatószernek a felfogott, szűrőn átitatott, tehát hogy ételmaradék ne legyen benne, és azt felfogjuk és azzal locsoljuk őket. Most a csátetve, nem tudom, hogy lehet, hogy ebbe is tesszük bele, mindenféle papírporrak vannak bele. És hogy melyik itt van. És itt vannak a giliszták. Úgyhogy ezzel locsoljuk őket, itt is így van, bocsánat, és itt vannak a giliszták. Tehát élnek, de nem csak a giliszták, hanem mások is, ott vannak az atkák, ászkák. Igen. Tehát hogy milyen élet van benne. Úgyhogy mosogatószerrel locsoljuk. Tehát ez is egy olyan kísérlet, hogy ez is ilyen jövőbe mutató. Tehát mi nem a hónapot nézzük, hanem a hónap után. Tehát hogy mi lesz később. Tehát a hónap, reméljük azért még itt leszünk, de mindig a következő napokat nézzük. Akkor itt vannak itt a komposztálók. Itt igazából ez a régi komposztáló, még ebbe is ez van benne, gyakorlatilag ez is bele van törve, de inkább nem húzom ki, tehát nem bántom. Ha még tudja a levegőt biztosítani, ezt biztosítsa. Itt is mindig koktélparadicsomot szoktunk ebbe ültetni. Tavaly akkora volt, hogy átment itt ezen a fémhulladékon és leért teljesen az aljára, tehát olyan sokat tudott. És akkor itt vannak kis fűnyírás. És akkor itt van egy ilyen csokorgiliszta. Ez mióta van már benne? A giliszta vagy a fűnyírás? Vagy? Nem, így ez komplet. Ez az egész? Ez 2 éve, 3. 2 éve. De annyi, hogy folyamatosan tehetjük, szétbontani nem akarjuk, mert hogyha mindent mindig szétbontál, meg felhasználni, nem tudnám mutogatni. És hány évig férnek el így? Hát mikor növik ki? Gyakorlatilag ez már itt van fenn a komposzt, tehát kell neki szerintem még egy 2-3, tehát itt van fenn a komposzt. Előbb-utóbb már csúlyig lesz komposztára áltetni, és akkor kell lerostani. Tehát szerintem egy ilyen komposztádény, hogy teljesen tele legyen komposzttal, rengeteg zöld és szerves anyagot kell belerakni, és szerintem egy 4-5 év alatt teljesen csúlyig eléri azt a szintet, hogy azt már teljesen újra kell indítani. És a újraindítás pedig úgy zajlik, ugye most is lehet látni, hogy giliszták itt vannak a tetején. Tehát ezt fogom, leemelem, a felső 1/3 abban lesz az oltóanyag, tehát a giliszták itt lesznek fenn, illetve az olyan oltóanyag, hogy benne van mindenféle más élővilág is, az alsó 2/3 pedig kirostálom. A felső 1/3 pedig elrakom egy talicskába, alsó 2/3 kirostálom, és amikor újra feltöltöm 2/3 zöld és szervessel, akkor amit félreraktam talicskába, azt teszem bele. Tehát ez egy gyakorlatilag egy befektetés, egyszer kell megvásárolni, etet nyitatni kell, meg a levegőt biztosítani, és még világ dolgozni tudunk. Ez is ugyanaz, ebben is ugye a komposztáló, vagy a levegőztető, de itt is lehet látni, hogy milyen élővilág van itt benne. Próbálok, itt a kis giliszta. Próbálok keresni gilisztakokont, hogy megmutathassam. Szerintem ezek pont ilyen növendékek. Hát nem tudom, egész szép. Azt így bedobnánk egy horgásztóba, ott lenne az összes halacska. De nem szabad. Én a gilisztákra amúgy is úgy tekintek, mint munkatársak. Tehát én szoktam járni horgászni, inkább elmegyek a horgászóba és megveszem azt a gilisztát.
Hát sokan ilyenek néznek, hogy itt a sok giliszta, miért nem innen. Hát így van, meg nekem munkatársak, tehát őket nem fogom úgy bántani. Tehát itt is minden megy bele. De kokon több mint azt nem találok, mert itt van a sok kis giliszta, tehát már kikeltek belőle. De lehet látni, hogy mennyi giliszta van benne. És ahány gram giliszta van benne, annyi gramnyi komposztot termelnek egy nap. Annyi, hogy télen mindig érdemes teljesen telirakni, akár falevéllel, mert a falevél nagyon jól szigetelő. Tehát igazából nem engedő, hogy átfagyjon, amúgy se fagyna meg, mert a komposztálás járó folyamat, tehát nem kell, hogy megfagyjon. Nem is szabad, hogy megfagyjon, mert hogyha dolgozik élben az anyag, akkor folyamatosan, gyakorlatilag ezek télen gőzölődni szoktak. De akkor télen locsolni se kell. Télen nem kell locsolni, mert belefagy a víz. Tehát télen nem, jön a tavasz, ősz, akkor kell locsolni. Illetve, hogyha sokkal gyengébb a tél, mint most. Tehát most az, hogy legyen -5 fok, maximum 2-3 napig, legalábbis itt. Alföldön meg lehet, hogy még mínusz sem van, vagy nem tudom. Tehát annyira más már az éghajlat, hogy hihetetlen. Akkor itt meg egy olyan vegyszer van, ami nem ez a bio, hanem ez, amit lehet kapni a boltokban, ez a teljesen általános. Ennek a színe is más, annak ilyen bordósa volt, ilyen öko volt, ennek meg teljesen átlátszó. Meg büdösebb is. Ezt is ugyanúgy. Itt is arra vagyunk kíváncsiak, hogy mennyire. Hát megmutatom, mert utána meg nem hiszik el, hogy tényleg. Igen. Abszolút. Ez a megszokott mosogató. Itt meg ugye hát annyira laza a talaj, meg hát annyira szárazság van itt, hogy igazából így elkezd megülni. Tehát teli van ez is komposzttal, az egész érett gilisztamusz. És hát eltörött egyik lába, aztán most így vagyunk kénytelenek így fenntartani. De majd úgyis, hogyha majd rostáljuk le, akkor majd kijavítjuk a hibákat. Annyi, hogy érdemes vagy kötött talajra tenni a komposztálót, vagy aljára venni 50x50-es, 4 darab 50x50-es térkövet, és arra rátenni. És akkor biztos, hogy nem tud annyira megülni. De ebből is itt a citrom is, és ugyanúgy dolgoznak. Hatkák már benne is vannak. Alma is nyugodtan megy bele. Szeretik alkoholisták, tehát mi akartuk, hogy egyik pálinkafőzőt elhozzuk a kifőzött cefrét, de 180 000 forintért hozták volna 5 köbmétert, aztán mondtuk, hogy akkor köszönjük, nem. Meg a fodrászom lecserélt a pamut törölközőt papír alapú törölközőre, tehát papír tekercseket vásárol és azzal szállítja a hajakat. Hát benne hagyta. Itt egy kis fodrászolója, hát ezt még sajnos nem tudjuk feldolgozni. Fésű. A fésűt, igen, hogy bocsánat, ollót mondtam, fésű, igen, hogy ugye pamuttörölköző elszakad, újat kell venni, 2-3 ezer forint egy pamuttörölköző, akkor mosógép, akkor öblítőszer, vegyszerek, víz, áram, tehát az egész mínuszos. Vett ilyen nagy tekercs papírt, és azzal szállítja. Sokkal olcsóbb, sokkal környezettudatosabb, nem tudott vele mit csinálni, pont nála voltam, adja oda nekem, minden héten hozom el tőle, 2-3 ilyen szemetes zsákba, és akkor teszem rá. És igazából ugyanúgy a papírt is lekomposztáljuk. Hát ez meg ilyen hordó vagy hogyan, de hát igazából minden működik. Annyi, hogy ebből is volt szeleztetőcső, de ugye sok helyen még fémmel csináltuk, nem jó a fém. Meg ugye előbb-utóbb ez is el fog rohadni, mert ugye nedvességet biztosítani kell. Szoktuk is mondani, hogy ugye itt van ez a fakfeletes komposztáló. Jó, 2 évig jó, utána ez is el fog rohadni, mert a nedvességet biztosítani kell. Le lehet ezt kenni bármilyen lenolajjal, festékkel, le lehet perzselni, disznóperzsővel, hogy ilyen nedvesség ne támadja. Előbb-utóbb ez elrohad. Nem vagyok műanyagpárti, mert nem szeretem én sem műanyagot, de egy műanyag 20-30-40-50 műanyag, ezt meg 2-3 évente lehet cserélni. Ugye csinálunk saját készítésű rostákat is, hát olyan drága a faanyag, és akkor mindig próbálnak alkudozni, nem tudom sajnos olcsóbban adni, így is egy rostán 2-3 ezer forint haszon van. Tehát igazából nem tudom olcsóbban adni, nagyon drága a fa. És ezt is úgy akarjuk most már megcsinálni, majd szeretnék csinálni, hogy ezt lerostáljuk, tehát igazából és itt a kész anyag. És itt a kész anyag, hogy igazából az egészet újra rakni. Tehát lássák az emberek, hogy mi hogyan csináljuk. Mert ugye úgy csináljuk, hogy felfogjuk a komposztét, akkor igazából vakontál a fekete tófólia, zöld és szerves anyag, oltóanyag, letakarjuk, aztán majd termelünk is rajta. Itt van egy ilyen kis rosta, még ezzel kezdtük,
Hát ezzel most már nem tudjuk nagyon folytatni, csak ezt tudtuk lerostálni az idejében, de hát ez ugye pont ilyen kisebb komposztáló. Kiveszem belőle, és akkor el tudnak jönni. Ez egy prizmának a mintája. Tehát itt van alatta a fekete vakontáló, tófólia, megnéztük hol van a prizmának a legmélyebb pontja, oda ide le van ásva egy 200 literes egy ilyen szüretelőkád, tehát ide van leásva. Itt folyik bele a komposztét, csak mert most kezdtük el, tehát ebben még víz nincsen. Ide folyik bele, azért is van letakarva, hogy egy macska vagy bármilyen élőlény ne tudjon beleesni, mert utána nem szép látvány, és akkor most építjük fel. Ez alatt van legalább 5 cm kartonpapír, ezt hozták be innen az új tejkísérletiből, össze van tépkedve, a ragasztószalag le van róla szedve, az egész alja be van terítve, fűnyírás, most árpa, illetve fűrészpornak a daráléka van itt, utána most megint hozzák majd a fűnyírás, lombhullást, és igazából beoltjuk komposztoltóval, úgy kell számolni, hogy köbméterenként egy 30 literes zsák megy. Én úgy számolok, hogy ennek a méretnek megfelelően legalább 6-7 zsák komposztoltó megy bele, és egy év alatt az egészet lekomposztáljuk. Tehát a nedvesség, a levegő, tehát ezt zöld rássával fogjuk takarni, amik ott vannak a kerítésen. Utána igazából, amikor már van rajta komposzt, akkor már tudunk rá ültetni is, tehát akkor igazából nem kell rá már madárhálós. Az egész víz van mindentől. Vannak akkor ilyen tűzifák, ilyen vastagabb, ugye a régi ágdarában nem viszi le. A bográcsozásnál, vagy akár ma a papát, hogy kis nyugdíja mellé tudjuk támogatni tüzelőbe. Vagy akár barátokat, rokonokat, akinek kell. Tehát igazából nincs hulladék, mindent felhasználunk. Utána a hamut megkezdjük a komposztáló, vagy akár a tyúkok alá. Tyúkok alá nagyon jó a tető ellen, komposztálóban meg 1-5%-ig megy bele a fahamut. Igazából szerintem ennyi, amit tudok. Ja nem, még a oltóanyagot meg tudom mutatni. Itt az oltóanyag. Bocsánat. Most már rosszul nyomok be így. Tehát úgy küldöm mindig a gésztákat is, hogy élelemmel. Tehát nem tudom, hogy mikor érel, nem tudom, hogy mikor használják fel. 2 hétig pincehűvös helyen fektetve a zsákba elélnek. És igazából egy ilyen zsákból 1-1,5 kg gészta van. Ugye 1,1 kg-val rakjuk le őket, ugye itt nagyon nem tudom tárolni. Annyinak nagyon jó a kézügyessége, majd azt akarom megcsinálni, ezt hát elég, ahogy kinéz, úgy kinéz. De ugye le akarjuk majd csiszolni, ide az oldalára rájön egy kompásztor irodaház, igaz, hogy csak egy ilyen kis kuckó, de irodaház lesz a neve, és ugye vele akarom majd feliratoztatni, hogy ugye írja bele ceruzával, hogy kompásztor irodaház, és akkor szépen lefesteni. Megkaptam Facebookon, hogy könnyű irodával beszélni a komposztálásról. Hát nekünk ez az irodánk, munkaeszközökkel van teli, illetve minden, amit igazából felhasználunk. Még egy számítógép sincs, tehát mi nem az irodából beszélünk, hanem mi a valóságból. Tehát így néz ki egy komposztoltó, csinálunk saját készítésű kézi rostákat, ezt is édesanyám írja bele, illetve tehát lehet látni, hogy hiltiszalaggal felfogatjuk, elég merev, tehát rostaszövet, nem ez a ponthegesztett, tehát egy strapibíró, lucfenyő vagy üres fenyőből készítjük a kereteket is. Akkor ezt is édesanyám gyartóztatja fel kézzel. 2 óra alatt tudsz 100 zsákot megírni, azért teszünk PP zsákba, mert szellőzni kell, tehát élőanyagot teszünk be, muszáj, azért nem is tudjuk fóliába, vagy ebbe ahogy a virágföldeket árulják, mert beledöglik az élővirág beledöglik, akkor nem azt áruljuk, amit akarunk árulni. És a tavalyi évben már 3000 zsák komposztot eladtunk, tehát gondolhatják, hogy az hány órát írtott anyag, és ugyanaz a betűmérettel, ugyanúgy kis kezével leüt és csinálta. Akkor ugye hát a komposztnél, de ugye ilyen fekete flakonban van benne, érdemes felrázni mielőtt használjuk. Fél liter kell 10 liter öntözővízhez. Ugye... Akkor 20-szoros higítás? Igen, 20-szoros higítás. Hát nem tudom még mit tudok. Munkaeszközök vannak.